Három EP képviselővel fogok beszélgetni a most következő szűk negyed órában. Itt van a stúdióban Morvai Krisztina a Jobbik képviseletében, telefonon pedig Herzog Edit szocialista és Bagó Zoltán néppárti EP képviselő. Jó reggelt kívánok mindannyiuknak! Jó reggelt kívánok! Folytassuk ott, ahol az imént abba hagyta londoni tudósítónk Tóth Vali, a szabad munkaerő áramlás. 9 év alatt hogyan változott Magyarország előnyére vagy kárára, Morvai Krisztina? Hát katasztrofális a helyzet. Ugye a munkaerő szabad vándorlása Magyarország számára azt jelenti, hogy az orvosok nagy része, a fiatal ápolónők, szakképzett egészségügyi dolgozók nagy része vándorol ki Angliába. Ezt persze nem kifogásolják az angol politikus társaink, illetőleg sokszor rabszolgakörülmények között, embertelen körülmények között kénytelenek magyar munkavállalók dolgozni, akik mivel itthon ugye munkát nem találnak, bizonytalan a jövőjük, szerencsét próbálnak külföldön, és hát kiszolgáltatott helyzetben találják magukat, olyannyira, hogy én például ma délután teszek fel a saját honlapomra egy olyan interjút, amit egy olyan asszonnyal készítettem, aki történetesen emberkereskedelem áldozatává vált. Ez is egyre gyakoribb jelenség, tehát hogy nagyon durva becsapás, kényszer, fenyegetés, erőszak ér magyar munkavállalókat külföldön. Herzog Edit? Egyértelműen a szabad munkaerő áramlás az egyik alapelve az Európai Uniónak, az egyik nagy érték, amiért beléptünk. Hangsúlyozni szeretném azonban, hogy a szabad munkaerő áramlása nem lehet kényszer eredménye, hanem a szabadság eredménye kell legyen. Azok a magyarok, akik kiszolgáltatott helyzetbe kerülnek végül külföldön, azok azért mentek el, mert itthon is nagyon kiszolgáltatott helyzetben voltak, vagy nagyon esélytelenek voltak, és ez a magyar kormány felelőssége, a mindenkori magyar kormány felelőssége, hogy mi hogyan tudjunk mindent megtenni, hogy a legjobb választás az legyen minden munkavállaló számára, legyen az kisebb keresetű, alacsonyabb végzettséget igénylő munka, vagy legyen az orvos, mérnök, hogy hogyan tudjuk Magyarországot a legjobb választássá tenni, hogyan tudjuk a maradást nem kényszerítő eszközökkel, hanem a szabad választás szabadsága eredményeként biztosítani. Bagó Zoltán véleménye? Az angol politikusoktól már megszokott az elmúlt évtizedekben az úgynevezett különutas politika és a folyamatos csúsztatás. Én azt húznám alá a kollégák véleménye mellett, hogy ez a brit álláspont ez összemossa a bevándorlás kérdését és Kelet-Európa kérdését. A bevándorlók többsége Nagy-Britanniában a volt gyarmatokról megy Nagy-Britanniában, nem pedig Kelet-Európából. A kelet-európai vendégmunkásokkal összességében a brit állam elégedett, a magyarokkal különösen elégedett az ott folytatott munkájukat. Én inkább azt hangsúlyoznám, hogy az a fajta kényelmesség, amivel az angol jóléti állam az elmúlt 300 évben hozzászokott a különböző juttatásokhoz, és az a fajta bevándorlási politika, tehát a gyarmati birodalmi időkből örökölt, az már tarthatatlanná vált, és erre jött rá az ottani közigazgatás, de ez nem kelet-európai probléma. Morvai Krisztina jelezte, hogy az elhangzottakra akar reagálni. Sajnos ebből is egyértelmű az, hogy szó nincs arról, hogy Magyarországot az Európai Unió teljes jogú tagállamaként kezelnék a régi gazdag tagállamok. Ők úgy gondolták, ugye, hogy a tőke szabad áramlása az maximálisan érvényesüljön, hozhassák ide a cégeiket. Ugye a Tesco-t például nem szeretnék hazavinni nyilvánvalóan az angolok, csak a magyar munkavállalókat szeretnék hazaküldeni. Tehát ők úgy gondolták, hogy kialakul egy olyan gazdaság, ami tulajdonképpen egyfajta gyarmati modell, megszűnik, felszámolódik az önálló magyar gazdaság, a mezőgazdaság, ide lehet hozni ugye a szabadkereskedelem, a neoliberalizmus jegyében az összes külföldi élelmiszert, megszűnik a saját iparunk, kiszolgáltatott helyzetbe kerülünk, és amit Herzog Edit képviselőtársnő mondott, az pedig nem választható el az Európai Unió egész szerkezetétől és filozófiájától, hogy tudniillik, nem védhetjük meg a saját iparunkat, a saját mezőgazdaságunkat, a saját gazdaságunkat, megszűnt, felszámolódott az önálló magyar gazdaság, teljes kiszolgáltatottságban vagyunk, és ezért van az, hogy a magyar emberek nem találják meg itthon a számításukat, nem élik meg a küldetésüket, a méltóságukat, és ezért kénytelenek vagy ugye külföldre menni, vagy pedig Magyarországon sokszor tényleg rabszolgasorban, embertelen körülmények között teljes munkajogi kiszolgáltatottságban dolgozni. Teljes kiszolgáltatottság, igen, Herzog Edit, egy pillanat, teljes kiszolgáltatottság, vagy teljes jogú tagság. Innen folytassuk akkor Herzog Edit szocialista EP képviselő. Engedjünk meg, hogy megemlítsem a 2007-ben elfogadott szolgáltatási irányelvet, ami pontosan
arra vonatkozott, hogy minden magyar munkavállaló, aki külföldre megy, vagy minden európai munkavállaló bárhol dolgozik, az megkapja legalább az adott ország minimális munkatörvénykönyvében biztosított eszközöket, és ne a fekete piacon kényszerüljön megoldásra vagy dolgozni. De azt is szeretném hozzátenni, hogy én magyar politikusként az Európai Unióban is, és itthon is mindent meg fogok azért tenni, hogy a magyar munkavállalók többsége Magyarországot érezze a legjobb választásnak. Hazavárunk minden magyar munkavállalót, remélem olyan politikákat sikerül kidolgozni, amelyek ezt lehetővé teszik, és bizony fel kell tenni azt a kérdést, hogy az angol politikusok felelőssége, hogy Magyarországon egyre nehezebb munkát találni, vagy a magyar törvényhozóké. Bagó Zoltán. Hát elmentünk mindenféle irányba, nem olyan katasztrofális a helyzet, mint hogy Morvai Krisztina képviselőtársam mondja, és szerintem a kérdés nem is arról szól, amit Herzog Edith említett. Én úgy gondolom, hogy most a csatlakozás 10. évfordulóján ebben a kérdésben is arról kell beszélni, hogy magyar emberként az Európai Unióhoz azért csatlakoztunk, Magyarország azért csatlakozott, mert egyenlő feltételeket szeretett volna, megkülönböztetés nélküli Európában szerettünk volna élni ugyanazokkal a szabadságokkal és ugyanazokkal a lehetőségekkel, amelyeket a nyugat-európai országok állampolgárai is megkapnak. És ez megvalósult ön szerint, képviselő úr? Ezekben gondolom azt, hogy sajnos nem mindenben valósult meg, és nagyon sok helyzetben az egyenrangú partnerségnek a tiszteletben tartása nincs meg. Ilyen például a rabszolgamunkában foglalkoztatott kelet-európaiaknak a helyzete is, vagy ilyennek azok a megkülönböztetések megosztásra irányuló erőfeszítések, amelyek például a politikában, a közpolitikai életben mostanában ugye felütötték a fejüket, elég ha csak a kettős mércére gondolok, elég ha csak az uniós intézményrendszernek a magyar kormány elleni megzatúrájára gondolok, és a többi, és a többi. Tehát kétsebességes Európa van álláspontom szerint igenis van kelet-európai és nyugat-európai több, igenis van észak-európai és dél-európai több, igenis van egyfajta olyan megosztás, hogy a régiek is az újak az Európai Unióban, és ezek ellen kellene harcolnunk. Én arra szeretném biztatni a képviselőtársaimat, hogy járják többet az országot, és találkozzanak közvetlenül emberekkel, és Bagó képviselőtársam is akkor meg fogja látni, hogy igenis katasztrofális a helyzet. A magyar falvakban az emberek fölkelnek reggel 4-kor, fölülnek az összeomlott állapotban lévő távolsági buszra, bemennek a városba, és ott a multinacionális cégeknek a szalagja mellett teljes jogfosztottságban rendkívül alacsony bérekért dolgoznak, egyik napról a másikra utcára tehetőek. A magyar gazdák az Európai Uniós csatlakozás következtében azt tapasztalták meg, hogy a híres nevezetes mezőgazdasági támogatásokat budapesti bankárok kapják, ugye a legnagyobb kedvezményezettek Csányi és Leistinger urak, miközben a kisgazdáknak ezek a támogatások gyakorlatilag semmit nem jelentenek, a portékájukat nem tudják értékesíteni, mert összeomlott a mezőgazdaság a kontrollálatlanul beáramló külföldi élelmiszer miatt. A kisvállalkozók nem tudnak versenyezni a nagy külföldi cégekkel, ugye semmi és senki nem védi meg őket, sorba húzzák le a kirakatokat a vállalkozók. A munkavállalók helyzetéről már beszéltem, nem, abban igaza van Herzog Edith képviselőtársnőmnek, hogy a mindenkori magyar államnak, kormánynak és politikának sokkal határozottabban ki kellene állni a magyar állampolgároknak a védelmében és a magyar gazdaság védelmében. Valóban szükség lenne szabadságharcra, ami miatt egyébként szocialista képviselőtársaink ugye állandóan kritizálják a jelenlegi kormányt. Én is azt mondom, hogy ennél sokkal határozottabb lépésekre lenne szükség, és látjuk azt, hogy abban a pillanatban, ahogy ebből a gyarmati sorból valahogy próbál kitörni ilyen-olyan intézkedésekkel a magyar állam, akkor azonnal ugye sorozatban szégyenpadra ültetik Brüsszelbe, és teljesen önkényes, minden jogállami alapot nélkülöző eljárásokban alázzák Magyarországot folyamatosan. Nagyon kevés időnk van, tudom, hogy Herzog Edith erre akar reagálni, de tényleg akkor mindannyiukhoz egy ilyen záró kérdés, hogy akkor, ha mindent így mérlegre teszünk, merre billen a mérleg nyelve, az előnyök vagy a hátrányok felé jobb vagy rosszabb az, hogy Magyarország az Európai Unió tagja, Herzog Edith? Ön is kettős mércét alkalmaz, de hadd említsem meg... Miért? Az időbiztosítás miatt, de hadd említsem meg... Helyzeti előnyben van, hogy bejött hozzánk Morvai Krisztina, ez kétségtelen. De most ön beszélhet. Hogy amikor Magyarország úgy dönt, hogy a magyar pályázatokhoz beadott
mérnöki követelmény, a magyar nyelvtudás, amit egyértelműen tilt az Európai Unió, és a szolgáltatási irányelv, amely Szájer József közreműködésével született többek között, akkor azt gondolom, hogy az is valóságos kettős mérce, ami a magyar állampolgároknak mintegy 3000 milliárd forint ki nem fizetett Európai Uniós támogatással párosul. Egyértelműen pozitív a mérleg. A magyar munkavállalók által előállított hozzáadott érték export tekintetében 75%-ába az Európai Unióba megy, az itt végrehajtott fejlesztéseknek pedig 97%-a az Európai Unióból iránylik hozzánk. Mi Magyarországon az európai értékekért, Európában a magyar érdekekért harcolunk, és várunk mindenkit a Népligeti Majálisra, ma a munkaünnepe van, az európai csatlakozás ünnepe van, éjjel május 1-e. Bagó Zoltán néppárti EP képviselő is úgy gondolja, hogy pozitív a mérleg egyértelműen? Abszolút pozitív, már kicsit meg vagyok többenve itt a két hölgynek a kampány mondatain. Hát Morvai Krisztina ugye aranyosokat mondott az előbb, de hát én vagyok az egyetlen EP képviselő, aki mind a mai napig vidéken él, és nem Budapesten száll csak ki a repülőre, utána utazik meg 120 kilométert. De hogy a kérdéstre válaszoljak, abszolút pozitív a mérleg. Különös tekintettel arra, hogy például a saját számításaim szerint, ha csak a gúnyos anyagiakat nézzük, akkor a csatlakozásunk óta minden egyes magyar állampolgár, tehát az Aggastyán és a Muszületett is havonta kb. 10 000 forintnak megfelelő összeget kap, úgymond az Európai Uniótól. Ez 4 tagú családnál havi 40 000 forintot jelent, ami infrastruktúrális fejlesztésre fordítható, szennyvíz közművekre, kórházakra, óvodákra és a többi, és a többi. Ebből a szempontból abszolút pozitív a szaldó. A másik oldalról pedig én úgy gondolom, hogy bár Európán kívül is van élet, belül még mindig sokkal könnyebb, hiszen a kommunista diktatúra évtizedei után végre egy demokratikus és szabad társadalomban kívántunk élni a keresztény világnak a részeként, az európai országok közösségében, és nem pedig nagyhatalmaknak a csatlósaiként. Innentől fogva teljesen természetes volt, hogy csak az Európai Unió keretein belül lehet ezt békésen megoldani. Akkor, ha jól veszem ki a szavait, képviselő úr, ön is amellett voksol, hogy továbbra is maradjunk uniós tagok. Mindenféleképpen. Morvai Krisztina? Én azt mondom, hogy erről nem az európai parlamenti képviselőket kell megkérdezni, hanem a 10, illetőleg 15 millió magyar embert. Mondják el ők a véleményüket arról, hogy mit jelentett számukra az Európai Unió. Az ügyben, mielőtt beléptünk. Hát igen, az úgynevezett ugye a bécsi cukrászda és egyéb becsapások, fogalmuk nem volt az embereknek arról, hogy miről szavaznak. Most már megvan a tapasztalatuk. Azért vagyunk képviselők, mert nem a saját véleményünket kell, hogy ideológiai alapon hangoztassuk, hanem meg kell kérdezni az embereket, és képviselni kell az ő tapasztalataikat. Én elmondtam azt, hogy az országot járva azt tapasztalom, hogy a munkavállalók számára semmi jót nem hozott az Európai Uniós csatlakozást, megalázottságban, munkajogi jogfosztottságban, az élethez nem elégséges bérekért élnek, harmadik világbeli körülmények között. Abszolút nem pozitív. Se a kisvállalkozók, se a munkavállalók, se a gazdák számára nem pozitív. De erről őket kellene végre megkérdezni. Herzog Edith, menni vagy maradni? Maradni és dolgozni, hogy minél jobban tudjuk érvényesíteni az érdekeinket. Ez az egyetlen feladat. Emberek alig, ha tudnak dolgozni, képviselő asszony. Nagyon-nagyon sokat dolgoznak a magyar emberek, amikor tudnak dolgozni, amikor éppen van munkájuk abban a gazdaságban, amelyiknek teljesen megszűnt az lehet, hogy ezt a vitát majd Brüsszelben fogják folytatni. Nekünk lejárt az erre a témára szánt adásidőnk. 9 évvel az Európai Uniós csatlakozásunk után 3 Brüsszelben dolgozó magyar politikus, a szocialista Herzog Edith, a jobbikos Morvai Krisztina és a néppártos Bagó Zoltán mérleget vont.